bátorságokat, és rá fogja lőni a kologra. Na ne. Szopos. Eddig úgy van, hogy 8 férfi már kiáll május óta napi 2 bemutatónál, és 2 hölgy. Azért 2 hölgy, és a nevetséges az, hogy egriek voltak, hogy a férfi nem vállalta be, és azt mondta a hölgy, hogy gyere ide, te szerencsétlen, majd én kimegyek. Ne szégyenis valamit. Tehát! Nagyobb legyen a felület. Igen. Azért, mert ha mellette van, és ha mesélőnénk, vagy mellé, akkor nem a kezedet lőjük el. Meg tudok fogni a szemet. Az az igazság, hogy általában ezt nem magunktól találjuk ki, hanem a bemutatók először olyan kis satnyán kezdődtek, és a nézők, ahogy beszólogattak, abból állítottuk össze. És ez ma is fejlő. Tehát most mi erre megpróbálunk rá. Vedd le a fejed, Bogi, te is. Szeretnék, hogy általában 4-3-as mindenki felelő a táblában. Még mindig kínod a görcsöket. Gyere vissza. De azért néha még előjön. Biztos, hogy nőni fog. Tegnap előtt itt tombol lőtt el a bácsi. Gyerünk, Gyurka! Szegény. Veszi! Mindig elfelejtem az Jó, de rossz lesz szintelni. Jól fontolt meg. Az utolsó kívánságon, mert teljesíteni kell. Cserélhetek össze legalább? Van, aki azt szokta kívánni, hogy kérném, hogy ne legyen ki, hát akkor ugye teljesítjük. Volt, aki azt kívánta, hogy a cipőmre vigyázzatok, tegnap vettem, és azt mondta, hogy a hölgy megkiabált neki, drágám, a Pink Floydot mond meg mielőtt. Na most úgy kéne akkor viszont tartani azt a táblát, hogy amikor rálövünk, az egy centit nem volt túl jó hátra, mert következményei lesznek, és ezt halál komolyan mondtam. Ajaj. Átmész Toldiba, Gyurka. Okos. Nem hagyják kreatívoskodni. Ó, hát ez el fogja húzni a kezét. Megkészül! Veszi! Lő! És tényleg. Az a heréd lett volna, haver! Veszi! Lő! Megkészül! Veszi! Lő! Jó, azt még nem tudod. Nem jól látom onnan. Megmondjuk, ugye? Most jön a következmény. Nem kötelező ezt bevállalni, azért, tehát nem kényszerítünk mi rá, hanem magadtól döntheted el, hogy bevállalod vagy nem. Ez az, amikor is 4 férfi és 2 nő vállalta be eddig azt, hogy féltérre ereszkedett a színpadon, magáné tette a botot, és a feje fölött levő koreográf. Tudj már, légy rólam. Tehát halál komolyan. Bevállalod vagy nem? Láttad a YouTube-on a videót az orosz úriemberre? Az jó, fejbe lőtték a sörösökot helyet. Na, ezt most csinálni, sörösökot nézni. De nem lövünk fejbe, sörösöket. Lehet találkozni. Lehet, hogy nyáját lövünk. Elkészül. Veszi, lő. Köszönjük szépen a tapsokat! Én egyszer vállaltam be 4. József helyet, azért 4. mert az első.